Üdvözlök mindenki, Tabidosz vagyok, és ahogyan ígértem, itt van Star Wars Jedi Knight 2 Jedi Outcast bemutatót hoztam nektek, és hát egy kicsit beszélni is fogok róla, bár megmondom őszintén, hogy ezt a játékot még sosem sikerült végigjátszanom, bár nagyon szerettem volna többször is, de mindig elvesztett a mentésem, én nem tudom, bármikor újra elővenném, sose tudom ott folytatni, ahol szeretném, most ismét az első pályától kellene elkezdenem, és kezdem is el, hát nem tudom, hogy meddig fogok benne menni, de a lényeg az, hogy elhoztam. Annak apropójából, hogy most a Jedi, de vagyis a Disney, hát bezárta a LucasArts-ot, legalábbis most már ebben a formájában, ahogy eddig ismertük, megszűnt létezni, és a Jedi Knight készítői a Activision felügyelete alatt álló Raven Software úgy döntött, hogy teljesen nyílt forráskódúvá teszi a játéknak az alapjait, tehát innestől bárki tud a Jedi Knight 2-re és a Jedi Academy-re épülő játékot készíteni, anélkül, hogy bármilyen jogi kötelezettségei lehetnének, vagy lennének, tehát ez egy nagyon jó dolog. A cím licenszét azt természetesen nem adták oda, hiszen az a Disney kezében van, de erre a motorra bármilyen játékot lehet készíteni, amit anno Jedi Knight-tal készítettek a Lucasaiknál. Na akkor itt van a fő menüje a játéknak, igazából el is kezdem. Szerintem könnyű padawan nehézségen fogom elkezdeni, nem azért mert annyira noob vagyok, hanem mert hogyha már egyszer végig akarok menni ezen a játékon, valaha végig akarom játszani, akkor nem fogom egyik nehézségen se újra elkezdeni és vergődni majd, hogy jaj milyen nehéz, most már akkor tényleg padawanon, és akkor el is kezdem a játékot. Természetesen itt is a réges-régen egy messzi-messzi galaxisban szöveggel kezdünk, ahogy már megszokhattuk. Aztán majd mindjárt bejön a Star Wars logó is, ahogyan megszokhattuk. De még egyelőre tölt. Relatív béke van a galaxisban. Pár évvel a birodalom bukása után, a Endori csata után az új köztársaság megpróbálja fenntartani a rendet a ellenségtől. Amúgy biztos, hogy rosszul fordítom, de valószínűleg ez van itt. Ezt nem értem. Jaj, de gyorsan megy! Valami Jedi gyerek, a gonosz Jedi gyerek átállt a sötét oldalra, és Kai Katant is átállította. Jaj, és összekapcsolódik az erővel, hogy jaj, mik vannak itt, nem tudom elolvasni. Remélem, hogy itt sokan el tudták. De gyors, nem lehet lepauzálni. Jó, körülbelül az volt ott, hogy ez a sötét Jedi, hát, na mindegy, Kyle Katarn és Jade próbál a galaxisban egy rejtélyre fényt deríteni, és most elindultak ketten megnézni az egyik bolygón, hogy mit találnak. Preparing for final approach. Whatever's causing those transmissions, it's not showing up on any of the sensors. This Imperial outpost looks as abandoned as reported. It's as dead as the rest of Ketchum. My Mothma must be getting paranoid. She never used to send pros like us out on blue milk runs like this. Kyle, Jan, greetings. Mon Mothma, Kyle was just talking about you. No doubt. I bring troubling information about your mission on Ketchum. I hate it when you say troubling. We've managed to decode a small fraction of the transmission we intercepted earlier, and... Well, listen for yourselves. I will fire. Shadow. First two. False instrument.
We may have to go to the Valley of the Jedi. Reborn warrior. The Valley of the Jedi? Reborn? We believe this transmission was intended for Galak Fire, the suspected leader of the Remnant forces in that sector. It's probably nothing more than a couple of soldiers telling tales around the glow lamp. But as you are the only survivors of the Valley of the Jedi incident, I thought it only fair to warn you that this mission may be more dangerous than we originally anticipated. Your objectives, however, remain the same. Find out what you can, clear out any remnant forces you encounter, and may the Force be with you. So much for the blue milk run. Na hát, gyönyörű vágással már itt is vagyunk a bolygón. Na hát azt megtudhattuk, hogy valami adás jött erről a helyről, és meg kellett hallgatnunk, valami történik. Tehát Kai Katarn egy volt Jedi, aki elvesztette az erejét, miután a sötét oldallal egyesült. Ezt amúgy a Jedi, hát mint ahogy láttátok, ez Jedi Knight 2 a játéknak a címe, tehát nem az első része a sorozatnak, viszont az első része az nem Jedi Knight néven futott, hanem Dark Forces, meg Dark Forces 2, és úgy lett a folytatása a Jedi Knight Jedi Outcast, aztán majd jött a Jedi Knight Jedi Academy, az utolsó része a sorozatnak. Az új köztársaság idejében játszódunk, tehát itt már lett győzve a birodalom. Jaj, de csúnya aknák ezek. Nem tudom, hogy mit kell itt most csinálni, mert nem emlékszem, talán itt voltak valami. Aha, látom. Nem olyan könnyű. Igen, ez még régi játék, itt csúszkálok a dobozokon. Ó, basszus, ott a Freddy biztos kiakadna. Na, megvan, titkos helyet szereztem, erre emlékeztem. Na jó, akkor elindulok harcolni, tehát nem az első része a sorozatnak, és most elkaptam a birodalmat. Tam-tam-tam-tam-tam-tam. Jaj, de nehéz lőni, hogy megnézitek ezt a fegyvert. Persze, hogy egy idő után nem egyenesen lő. Na jó, de nagyon pontos, na mindegy. Nekem még sem akart egyenesen lőni. Nem baj. Ah, egy birodalmi tiszt, jaj. Oké. Van gépfegyver üzemmód, na akkor tényleg nem lő egyenesen a fegyver. Na, ne állj már elém, az a jó, hogy sebződik a társam is. Amúgy ez egy nagyon jó játék, tehát bárkinek tényleg azt tudom mondani, hogy játszom vele. Van többféle fegyverzetünk is. Valahonnan lőnek, már nem lesz. Ah, fontos. Utána Quake 3 engine-re épül ez a játék, sőt, biztos. Nem tudunk átvenni. Meg kell találni a módját, hogyan lehet átmenni. Nem lehet, mert offline-ban van a... Jaj, innen jönnek a csúnyozomos birodalmisták. Tehát Luke egy Jedi Akadémiát üzemeltet. És amúgy mi épp körbenézünk a bolygón. Birodalmi tiszt, meghót. Tettem róla. Nagyon agresszív játék, kiírtjuk az összes birodalmistát. Na igen. És megnyomjuk a gombot, bekapcsoljuk a lézert. Nem tudom, miért vagy kikapcsolva. Nem tudom, hogyan teleportálottak ide, de ott voltak. Pajzsot lehet tölteni ezekből a dobozokból. Két életünk van, bal alsó sorokban látszódik pajzs és az élet. Hogy eléggé gondolkodtató játék ilyen szempontból. Nem mehetünk is tovább. Most van egy ellenőrző pont, egyszer nekem volt itt egy bugom, amit újra kellett kezdenem a játékot, amúgy elég sokszor volt hasonló. És mindig meghalt. Tehát így fogta magát és megdöglött. Ez kellemetlen volt. Szia! Be kéne jutni ezekre a helyekre, ahol ezek a tisztek vannak.
Mivel padaban nehézségem vagyok, ezért igazából nem okoz nehézséget a játék, de mint mondtam már, ha végig akarom játszani, akkor nem fogok megint szenvedni, hanem végig akarok rohanni most már, csak a sztori érdekel, mert annyiszor eljutottam ilyen helyekre, mint Bespin, meg a fene se tudja. Rengeteg helyszínen, Star Wars helyszínen megfordulunk, és amúgy tényleg egy igazi Star Wars játék. Itt egy lift jön le, ezt nem szabadott lenni. Mikor leér, kicsit mint hogyha szaggatni. Tudom mit kell csinálni. Aha, jó. Bele kell lőni ebbe a csúnya dobozba. Amúgy ez egy olyan játék, és itt le kell kukolni. Nem tudok legugolni, nem tudok lemenni oda. Na mindig nem kell legugolni, jó. Töltöm a fegyveremet, ez egy fegyvertöltő állomás. Töltény. Nagyon jó. Na jó. Tehát amúgy eléggé gondolkodtatós a játék sok szempontból, legalábbis a mai játékokhoz képest nem olyan egyszerű. El lehet ezektől szokni és el lehet akadni sokszor. Itt látni, hogy meg kellett kerülnöm ezt a helyet. És tényleg nagyon sokszor elakad az ember, nem azért, mert béna, hanem mert elszokott ettől. Kinyitom a kapukat. És meghalt. Jaj, de nehéz. Én mondom, egy kicsit szaggat is, mert nem. Na jó. Közben nekem ott kell majd hagynom Jade-et. Én harcoljak tovább. És valami kulcskártyákat kell keresnem, ha jól emlékszem, hogy tovább jussunk. De megmondom őszintén, már nem emlékszem, hogy hol vannak, és ezt a részt mindig is utáltam. Ráadásul elég könnyű eltévedni abból a szempontból, nagyon sok rész nagyon hasonló. Elmentem a fölött. Nagyon jó. Szia. Ezek olyan cukik. Ne menjünk csak le. Tehát van valami éjjellátó szemcsink. De nem tudom, hogy kapcsolom be. De a titkos helyet megtaláltam, mert olyan sötét van. Nem látok semmit. Jó helyen vagyok, tudom. Kitöröm a nyakad és, vagy ilyen asszaszínesen így beleszúrom a késem. Még most se látsz? Eléggé rossz lehet a kilátás ezekben a sapokban. Na, húztuk. Hát nem igaz, mert... Na, jó van. Mi az, hogy nyomjuk ugrásra? Ja. Megnézhetem a kamerákat, hogy hol mi a szitu. Kinyitom ezt a kaput, ez volt az egyik, amit az előbb voltam. Visszamegyek Jade-hez, megnézem, mit csinál. Nehogy rosszalkodjon. Mondd meg, mit csinálja. I'm busy, Kyle. Elfoglalt, jó van. Örülök neki, hogy foglalkozol velem. És a szíveden hordod, hogy sikerüljön a küldetésünk. Amúgy fogalmam sincs, merre kéne menni. De sejtem. Mindig arra, ahol az ellenség van. Ezeknél a régi játékoknál mindig úgy van, hogy ahol az ellenség van, arra kell menni. Ha megtalálsz egy ellenséget, akkor jobb felé mentél. Na itt viszont ilyen kombinációk vannak. És ezt kell majd megtudni, hogy mi micsoda. Olyan. Hát itt nem tudok elmenni. És itt ki kell majd nyitni a zárat. Te ki fogsz jönni? Elém? Mit kell csinálni most?
offline. Hála az égnek, most nem tudom mit kell csinálni, valahogyan át kéne jutnom itt. De nem nyílik itt csak úgy az ajtó, tehát ezt nem is szabad elvárnom. Mint mondtam, ez nem egy olyan játék. Hát nem tudom mi. Hol a frontba kéne menni? Jaj. Küldetés leírásban nem ír semmit. Nem az I betű az éjjel látó, csak megnéztem. Biztos van valami, amit nem vissza kétszre, mint hogyha valami miatt kinyitnák az ajtót nekem, ha erre jövök. Tudom. De ezek nem nyitják ki. Hát nem egy kód. A játék, hogy vezesse a utadat, hogy merre menj. Jaj, itt mindig, ezért nem szeretem ezt a játékot, mindig újra kezdeni, mert mindig meg kell találnom az utat oda. És mindig. Tényleg mindig. Nincs olyan nem. Jaj, felszerelés. Ha éjjel át, KP-left. Melyik az a KP-left? Melyik az a KP-left? Megvan. Uramisten. Tett a helyet. Lehet, hogy itt van valami, csak nem csináltam meg. Nem, ezt kell szétszedni. Ah. Most lehet, hogy bekapcsoltam ezeket a bázis részeket is, akkor az előbb itt kellett volna bohóckodnom, de nem bohóckodtam itt. Azt felveszem a fegyver. Erről beszélek, az ember mindig el tudok adni. Boom headshot. Boom headshot. Boom headshot. Boom headshot. Körbenézek itt. Hát ha van valamilyen. Kell nekem? Életet töltök, az kell. Bakta tartály, az is kell. Ez a gyógyszer lényegében a Star Wars-ban. Jó, itt vigyázni kell, hova lövök, mert pattan össze-vissza lövedé. Ezt könnyen megöltem magam. Bom! Amúgy nem tudom miért, de én egy kicsit... Hát, nem bírom annyira jól ezt a játékot a... szerintem a fejmozgás miatt, hogy így nagyon ilyen bleh. Kicsit egy idő után rosszul vagyok tőle. There's an access terminal here, but it's encoded. I'm on my way. Na most a Jill, vagy Jade próbál valamit, bocsánat. Itt van egy terminál, amivel valamit kezdeni kéne. Kyle, I'm pinned down. Get back here and give me a hand. Vissza kell mennem segíteni neki. Amúgy csak szól, ha nem mész vissza segíteni neki. Vége a küldetésnek. Tehát erre nagyon oda kell figyelni. Szóval azt mondom, hogy egy icipicit rosszul vagyok. Jaj, nehogy őt lőjjem már, mert végén van. Na, itt vagyok. Nagyon oda kell rá figyelni, mert miatta nagyon sűrűn vége lehet a küldetésnek. Ha azt mondja, hogy segítség kell neki, akkor rohanj és
ne foglalkozz semmivel. Ne csináld meg, amit kell. Asszony, aztán húzzunk innen. Nem tettem egyet. Úgy irádom ezt, hogy bekapcsol a script és elkezd lassan sétálni. Lassan, lassan. Now this looks interesting. Elhiszem. Piece of cake. That should get you where you need to go. I'm going to keep at this and see what I can find out. Fogalmam sincs, hogy hova mutatta, hogy ez elvisz oda, de biztos úgy van, ha ő mondja. Itt van valami. Ezt meg kell jegyezni. A legjobb az lenne, hogyha le tudnátok rajzolni, meg írni, hogy mi is ez. Hát én most itt teszek. Ez egy rohadt Imperial Code. Most le is rajzolom. Pont, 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 pont. És ilyen szutyok, háromszögek. Ezekre mindig oda kell figyelni, eléggé összetett a játék, tehát én azt mondom, hogy ez már idegesítően bonyolult, pedig mondom, én ilyeneken nőttem föl. Már ez sem reális, hogy ennyi minden van. Minden kell gyűjteni, ezt lekapcsoltam. Soha nem lő a turret. Fogalmam sincs, hova megyek. Ah, oh, ez a rohadt lift, de lassú. Nagyon jó, újra kim vagyok. Itt semmi keresni valom. Itt sincs semmi keresni valom lényegében, nem tudom miért vagyok itt. De jó tudni, hogy ide is ki tudtam jönni. Ó, basszus. Ó, basszus, így meg fölfelé megy a lift. Én is. Nem nyúlok hozzá, jó van. Csak haladjunk le. I'm getting some good stuff, Kyle. Megcsinálom ezt a kódot, amit kellett. Hát mondom, hogy gyerekként, amikor még annyit se értettem angolul, mint most, azért ez a játék, ez eléggé durva, nehéz volt. Nem is tudom, hogy jutottam állandóan túl ezeken. Igazából bárki hogy jutott túl ezeken. Kicsit sajnálom, hogy ezekre a játékokra ilyen érzékeny vagyok, alig tudok már játszani, szóval megcsinálom az első pályát, aztán utána ki is lépek, pihennem kell. Szerintem most kapcsoltam be ezeket a panelokat, de nem tudom megerősíteni vagy cáfolni. Fogalmam sincs, mit csináltam valójában. Hogy most fogom bekapcsolni a panelokat? Ki volt az az idióta, aki ide rakta a gombot, hogy itt kapcsolják be a panelokat? Nem tudom. Hey! Hey! Így illik köszönni? Hey! Felvettem egy birodalmi konténer kulcsot. Hey! Hey! Hey, hey, hey.
Don't move it. Don't move it. Valaki van ott? Ja. Nem robbansz? Nagyon jó, ez meg szétrobban mögöttem. Just another day at work, Jan. Aranyos beszólás. Na? Valahol látnom kéne a kódot. Affan kéne. Csalom kéne az internetről is kódot lesnem. Mi is a kód? Volt valami, itt fel akarok menni ebben a liftel. Ah, kutatói. Döglött, pusztult kutatói. Nem tudom szétlőni. És nem is kell szétlőnöm. Nem, nem látok semmit. Itt van a másik kód. Na nézzük, ez a piros. Az első nem is tudom már milyen színű volt, ten zöld. Azt is fel kellett volna írnom természetesen. Na mindegy, ez egy piros, és egy ilyen hülye jel van lent. Aj, de nehéz. Szerintem azért nincsen meg sose a mentésem, mert talán a játéknak a mappájában tárolja. Csak nem szoktam lementeni külön. És abban szoktam elbukni ezt a dolgot. Amúgy már elképzelésem sincs, hol vagyok, tehát ezt már nem is próbálom kideríteni, csak megyek előre. Innen jöttem. Innen is jöttem egyszer. Megtalál innen is. Tehát hol lehet a többi kód, hát ezt már meg nem mondom. A pirosat tudom. Hát mintha olyan könnyű lenne. Az volt az. Mikor nem is látszódik ennek az alja. A zöldet is tudom. Nem. Nem ez volt. Ez? Majdnem. Pedig lerajzoltam. Meg. Oh, még bepötyögni is. Ez volt az! Megvan. És a kéket még nem tudom, de remélhető. A kéknek a kódját arra kéne megtalálnom, vagy mi? Baj, még mindig nem nyílik ki. Mi a kék? Kód.
I found the last code. Megvan. Négyzetben van és jobbra van az a kis bütyök. Ah, gyerekek, végre! Négyzetben van és ott az a rohadt bütyök. Négyzet. Nem. Itt a bütyök. Ezt... Ah, megvolt. Így van. Szuper. Jen, prepare for takeoff. I just want to check out one last area. Meet with the ship. Niki, Niki. És most valami történik, új pályára megyünk. Itt van egy kis statisztika, hányat lőttem, többet, mint 999, 636, 365. Talán 36%-os pontosság. És itt vagyunk már a következő pályán. De én azt mondom, hogy itt most abba hagyom, mert mondom, a közérzetem már nem jó. Van egy-két ilyen játék, például Doom-ok, a régi Doom-ok, ott is ilyen fejmozgás van, ilyen meg a Duke Nukem is, ilyen pedig mindegyik olyan játék volt, amin felnőttem, és csomót játszottam velük, de már nem bírom ezt a fejmozgást, így... Hát nem tudom, közérzetem nem jó tőle. Viszont semmi ok a szomorúságra, hiszen most átmegyünk a multiplayerre, a játéknak a legjobb részére. Maradjatok vele. Nem mint hogyha az a pár másodperc számítana, mint hogy most megnyomom a gombot, és akkor a következő képkocka már az lesz, hogy a multiplayerben vagyunk. És amint mondtam, csak egy villanás, és itt vagyunk a Jedi Outcast multiplayer menüjében, onnan lehet megismerni, hogy itt két ilyen piros és kék fénycsóva, lézerkardot ábrázoló fénycsóva megy, és két Jedi Knight jel. Na hát én ezzel a játékkal, megmondom őszintén, nem sokat játszottam multiplayerben, de a Jedi Academy-ben viszont igen, és arról majd fogok is nem soká beszélni. Az első dolog, amit újra be kell állítanom, amit már egyszer beállítottam, az a nevemnek a beállítása. Nagyon jó, nem tudom miért felejtette el. Én Abydos néven szoktam játszani természetesen, de van itt egy ilyen dolog, hogy Alt görrö és 3-as gombot, ha megnyomod, majd utána mondjuk az 1-est, akkor utána színesen kezdi el írni a nevedet. Én piros-feketével szoktam Jedi Knight-ba írni a nevemet, aztán megint megnyomom az Alt görrö 3-ast, majd megnyomom a 8-ast, és akkor feketével írom, de amúgy 1-től, meg talán 0-tól 9-ig vannak színek, tehát mindenki olyan színűvel írja a nevét, ahogy szeretné, ahogy kedveszottja, és kiválasztok egy karaktert, akivel szeretnék menni, ez ilyen cukipofa látszik rajta, a játékból a karakterek, meg Lando Calrissiannal is lehet menni, egy kikarccal, az egyik szita játékban, na hát, hát leszek ezzel alap játékos, összetett grafika, kilépés hangot megnézzük, jó ez, szuper. Csatlakozunk egy szerverhez, be kell állítani, hogy itt internetkeresés legyen. Amúgy megsúgom, hogy ha van X-Fire-od, akkor még eredeti játék se kell ahhoz, hogy játsszál vele, de ez csak tényleg nagyon halkan súgtam, meg tőlem ne kérdezzétek, hogy kell megoldani, csak egy tippet adtam. Aztán itt rányomtak, hogy új lista, és akkor itt kiflistázza a játékokat, beállítjátok, hogy hány játékos, például itt van Yavin templom, nincs erő, csak fénykard, én ezeket szeretem, amikor nincsen erő, csak a fénykard játék, és meglátjátok, hogy miért. Szerintem ennek a játéknak van amúgy a Jedi Knight 2-nek és az Academy-nek a legjobb Star Wars fénykardos multiplayer része, tehát nincsen még egy olyan Star Wars játék, amiben ennyire jó lenne a fénykard csata. Ez, ha hiszitek, hanem itt tényleg mesteri szintre is lehet emelni a fénykardozási tudásodat. Beállítottam a modellemet, vagyis hát nem úgy látom, hogy újra be kell, nem kell. És akkor már alapból vannak állítva az erők, és már itt is vagyunk.
nem lehet lámolni, nem lehet scripteni, cheateni, bla bla bla, hangár a várzón, tehát a hangárba kell mennem, hogyha csatázni akarok, bárhol is legyen az, nem tudom. Kicsit szaggat, de most már kezd beállni, még úgy látom, hogy védett vagyok, illetve most megállt a játék, megakadt. Na hát, nem tudom, mert nagyon sokat gyára fagyok ki a felvétel közben, mert többször próbáltam, most ablakban futtatom a játékot, így a képernyőnek az alja nekem nem látszódik, de annyi baj legyen, úgy veszem észre, hogy így fel tudom venni frapszel a dolgokat. Na hát akkor csatlakozok egy másik szerverre, megpróbálok olyanra, ahol ahol tényleg emberek játszanak, például itt. Még mindig játszanak a játékkal, az az érdekes, pedig már nagyon régi, 2002-es, még nem mondtam el, tehát ez a játék 2002-ben jelent meg, már több mint 10 éves, és meglátjuk, hogy most fogok tudni harcolni. Egyedül azt írja, rossz a net kapcsolatom, természetesen, nehogy olyan könnyű legyen a dolog. Sikerült, jó van. United Gamers, de itt mindenki bot. Itt most senki nem ember. Aj, de nehéz valami jó szervert találni akkor. Ahogy tényleg játékosok vannak. Na, hova mentem az előbb? Nézzük ezt a Vancouver-t. Az első szerver még nem volt jó, ahova először mentem. Nem tudom. Na, úgy látom, hogy itt emberek vannak. Hoppá! Ez nagyon agresszív a gyerek, és erő is van, pedig én azt mondtam, hogy annyira nem szeretek erővel harcolni. Ez az! Nem tudom, ki voltál, de ha ember voltál, akkor nagyon agresszív voltál, de nem vagyok benne biztos, hogy ezek emberek. 7.45 mindegyik, nincsen pingje egyiknek se, 0-0, ez csak bot. Jaj. Ahhoz képest, hogy azt mondtam, hogy hú, de sokan játszanak vele, hát látjátok, még egyet se találtam. Talán a legelső szerver, amin voltam, az emberek voltak, de ott meg, hát nem tudom, mindjárt kiderül. Igen, ezek emberek. És ez mi ez? Na jó. Tehát itt vannak emberek, amint mondtam. Milyen ott van a neve, Mobidos. És hát eléggé furcsa a ruhám, megmondom őszintén. Nem tudom, hogy melyik a hangár, meg melyik a nem hangár. Hol lehet harcolni. Követem a csávót, megnézem, hogy mi történik. Hova megy? Basszus. És nagyon nyomott az a rohadt lép. Itt nincs pajzsom, lehet, hogy itt lehet harcolni. Nem tudom, ha nekem ugrik, harcolok. Ha nem ugrik, nekem nem harcolok. És most ott egy lag volt. Ja, nem. De. És megint kifagyott. Na, hát, mivel sokat gyára fagyok ki, ezért most állítottam a felbontáson, az eredeti felbontással játszom, tehát nincsen berakva széles képernyőre a játék. Hát meglátjuk, hogy ez így most mit fog eredményezni. Valahova be fogok lépni, de nem tudom hova, mert nem tudom, hogy hol vannak játékosok, valós játékosok, akik emberek, és most én nem is tudom, hogy hol kéne meglátni, hogy üres helyeket nem utassál.
És akkor most valamelyikbe be kéne lépni. Elméletileg játékosok lehetnek, talán itt. Mindjárt kiderül. Mindjárt meglátom a játékosok neveit, hogyha normális név, akkor ezek emberek. És remélem, hogy most nem fagyok ki. Aha, ezek emberek itt. De nem tudom, mit csinálnak. Tehát úgy látom, hogy nagyon el vannak. De miért? Tök jó. Az a baj, hogy én most elkezdenék itt harcolni, tudja, hogy kidobnának azonnal. Sehol nincsen senki, aki kiállna velem egy harcra. Nem tudom, mit csinálnak, tehát... Na jó, azt azért meg kell mondanom, hogy ez a Jedi Knight egy teljes mértékben nagyon közösségi játék volt, meg hát szerintem még most is az, a legalábbis a többi játékhoz képest. Én is itt vannak szerverek, főleg Jedi Akadémiben, hát én minden most kilépek, nem tudok itt semmit se csinálni, és... Én például nem nagyon voltam soha semmilyen klánban, de Jedi Akadémi klánban voltam annó, nagyon büszke voltam rá. És akkor mindig ottan játszadoztam. Ez még akkor volt, amikor először volt internetem, tehát a Jedi Akadémihoz azért is kötődöm nagyon, mert az első játék volt a COD 2 mellett, amit interneten játszottam annó, és hát ez nekem sokat jelentett. Remélem, hogy nem fagyok ki itt. Itt is játékosok vannak. Itt valahogy meg kéne találni azt a helyet, ahol lehet harcolni. De nem tudom, miért így mész. Hello. Itt lehet, azt hiszem. Megtámadtam, megöltem. És most mi történt? Ez bot, ez az asszaszináció? Vagy kicsoda? Ezeket a pályákat nem ismerem, nem tudom, hova megyünk. Jedi Akadémit ismerem. Inkább. Ó, azt hiszem, hogy itt van a csata. Na akkor... Meglátjuk, hogy mit lehet itt csinálni. Hi. Itt ha erővel harcolna. Melyikkel kell elfogadni? Ah, megvan, elfogadtam a párbajt. És kezdődik a csata. Tehát a... Az a baj, már eléggé megzavarodtam, mert... nem tudnak minket bántani, mert... csatába vagyunk. Eléggé megzavarodtam, hogy miket mondtam el, mert már többször kifagyott a játék, és nem fogom az összes fagyást belerakni a bemutatóba. A francba ez a lag egy kicsit ott van. Tehát én klánban is játszottam, azért is harcolok így, mert a legjobb a... És kifagyott! Nem hiszem el! Átmegy egy Jedi Akadémia. Na hát, látjátok ezt a fagyást. Én itt meguntam, de igazából nem. Tehát átléptem utána a Jedi Akadémiből, hogy ott csinálnak felvételt, de már össze-vissza hablatyoltam, semmi normális dolgot nem tudtam mondani. Ezért úgy döntöttem, hogy ezt a multiplayer bemutatót itt most abba hagyom, és majd valamikor a Jedi Akadémivel fogom bemutatni a multiplayert, mert a Woodcaster nem működik, hogyha frapszelek közben.
nem tudom, hogy minek köszönhető, Windows 7-nek, vagy nem tudom, tényleg, de a Fraps-el együtt nem megy a multi, normálisan állandóan fagyokat. Szóval sajnálom, hogy ez most nem sikerült ez a bemutató, de majd, ahogy mondom, a Jedi Akadémiben legközelebb ezt pótlom. Na, addig is további jó napot mindenkinek, köszi, hogy velem tartottatok. Sziasztok!